Kedves nézőink, közülést tartott a közelmúltban a több ajkai céget és intézményt magában foglaló klaszter. A következőkben erről számolom be önöknek. Azt gondolom, hogy mindenféleképpen érdemes őket megnézni. Közgyűlést tartott a Bokony-Balaton mechatronikai és járműipari klaszter a Kókai Tömítés Technikai Kft. Székhelyén december 10-én. A klaszter 10 éves történetét Cigány Attila, a Veszprém megyei Kereskedelmi és Iparkamara gazdaságfejlesztési főmunkatársa és Kovács Tamás, a Középpannon regionális fejlesztési ZRT munkatársa egy előadás keretében foglalta össze. 2004-ben 14 szervezet részvételével született meg az autóipari együttműködési megállapodás, majd 3 évvel később ebből megalakult az ajkai mechatronikai és járműipari klaszter, amely 2012-ben egyesült a Közép-Dunántúli regionális innovációs klaszterrel. Így jött létre a jelenlegi 43 taggal működő szervezet. A közgyűlésen a Phoenix Ipari Park elképzeléseinek ismertetése után gyárlátogatáson mutatkozott be a házigazda Kókai Tömítés Technikai Kft. A klaszter jelenlegi vezetőjétől azt kérdeztük, mi történt ez alatt a 10 év alatt. Hát 10 év alatt nagyon sok minden történt. Egyrészt a tornapatakon nagyon sok víz folyt le, másrészt a Séd vízén is sok víz folyt le. Igazából 10 év alatt 2 klaszter megalakult az elején. Ajkán is alakult egy klaszter, Veszprémben is alakult egy klaszter, aztán a 2 klaszter összeolvadt, ez volt egy nagy mérföldkő, és kialakult egy olyan klaszter így a 10 év alatt, ami egy akkreditált klaszter, ami azt jelenti, hogy a legmagasabb fokozatban léptünk. Ilyen klaszterből 25 van ma Magyarországon, úgyhogy mindenféleképpen egy nagyon erős eredmény az, amit sikerült elérni. Nyilván rengeteg programunk volt, nyilván rengeteget tanultunk egymástól, aztán a létszámunk az fölbővült 10 párról, most már 43 klasztertagunk van, úgyhogy nagyon sok minden történt, 10 év az nagy idő. Az, hogy nagyon-nagyon sok olyan klaszterről tudunk, akik időközben megszűntek, és hogy a miénk az mégis inkább erősödött, ez minek köszönhető? Én azt gondolom, hogy itt a környékben vannak olyan vállalkozások, akik szeretnének többet megtudni a világról, többet megtudni egymásról, kihasználni azokat az együttműködési lehetőségeket, információkat, ilyen best practice dolgokat, amit ki lehet ebből az együttműködésből hozni, és ez sikerült is, megismertük egymás cégeit, és mindig örömmel megyünk el a másikhoz, illetve a különböző rendezvényeinkre, ami számunkra általában érdeklődésre tart számot. Úgyhogy én azt gondolom, hogy ez az eszenciája elsősorban a klaszternak, hogy megismerkedhetünk mások technológiájával, jó megoldásaival, és nem rejtünk véka alá problémáinkat se. Nagyon sok helyen tapasztaltuk azt, hogy azt a problémát már sikerült megoldani, és akkor ezt az ötletet áthozzuk. Igazából a know-how az úgyis minden cégre egyedi, úgyhogy azt úgyse, ha megtudjuk, akkor se okoz az nekünk semmilyen piaci előnyt, viszont az, hogyha egymástól a jó gyakorlatokat megismerjük, az mindenféleképpen mindegyünket előre viszi. Hogyan tovább? Hát én azt gondolom, hogy azért még mindig 1-2 tag per év érkezhet, hogyha mi is úgy gondoljuk a klaszter közösség, hogy olyan cég érkezik, aki minket előre visz. Már van zalaegerszegi tagunk, már van kőszárhegyi, Székesfehérvár melletti tagunk, tehát egyre szélesedik földrajzilag is az a távolság, amiben tudunk gondolkodni, és egyre többen vagyunk, és azért minél többen vagyunk, annál több jó példát tudunk látni. Egyrésztről, másrésztről azért vannak terveink, például itt Ajkán szeretnénk a klaszter, illetve az egyéb ajkai vállalkozások együttműködésében egy ilyen innovációs, duális képzőközpontra is lehetőséget adó központot kialakítani az ipari parkban. Nyilván főleg pályázati támogatásokból, amivel ismét csak egyet tudnánk, egy nagyot tudnánk előrelépni. Azt tudjuk, hogy a tavalyi év az nagyon szépen sikerült a Kókai Kft.-nek. Hogy sikerül az idei?
azt mondhatom, hogy az idei évünk is hasonlóan sikeres lesz. Tavaly egy nagy projekt kapcsán kicsit túl teljesítettük a terveinket, de az idei év is jól fog sikerülni. Amit tudni kell rólunk, hogy hát ajkai cégként 350 embernek adunk munkát, és ezt tervezzük a jövőben ugyanezen a szinten tartani. Reméljük, hogy ez sikerülni is fog, illetve a munkáink a jelenlegi előrejelzéseink alapján ezt tudni fogjuk tartani, ezt a létszámot. Alapítótagként csatlakoztak a klaszterhez, nem bánták meg? Nem, hát a klaszterek pont az a lényege, hogy egymást tudjuk támogatni, egymással együtt tudunk működni. Erre nem is olyan régen pont egy példánk is volt, egy újonnan megismert klaszter taga volt egy közös projektünk, tehát ez mindenképp arról szól a klaszter, hogy egymás munkáját hogy tudjuk támogatni, illetve egymástól hogy tudunk tanulni adott esetben. Nagyon szép új csarnokot avattak nemrégiben a Kókai Kft-nél. Hány emberrel dolgoznak jelenleg? Hát a kutatásfejlesztési területünkön 10 ember dolgozik, ez most kezdtük el ezt a területet. Egyébként pedig a telepen 350-en dolgozunk, ehhez jönnek még hozzá a külsős partnereink, fémbeszállítóink, illetve együttműködő partnereink. Tehát azt mondanám, hogy összességében közel 500-600 embernek adunk munkát a környéken. Kevés olyan magáncég van, aki ekkora dinamikai fejlődést tudott felmutatni itt az elmúlt időszakban. Magáncégként nyilván a munka és a szerencseket megfelelő ötvözete kell ehhez a dologhoz, de azt gondolom, hogy mi egy olyan iparágban, egy olyan területen tudunk tevékenykedni, amiből viszonylag kevés ilyen tudású cég van. Ugye 30 éve vagyunk a piacon, 26 éve autóipari beszállítóként működünk, ezzel alatt a 30 év alatt szereztük meg azt a tudást, amivel most tudunk operálni, és sikeresen tudunk lenni a piacon. A Jókor lenni jó helyen című rész mellett azt hiszem nagyon fontos a pontosság is. A pontosság, a megfelelő vevő kapcsolat, a megfelelő beszállítói kapcsolat, tehát egy cég önmagában nem tud sikeres lenni akkor, hogyha nincsenek jó vevői, ha nincsenek jó beszállítói, nincsenek jó támogatók a környéken, ha nincsenek jó projektek, amikben részt tud venni, illetve nincsenek olyan klaszter tagok vagy együttműködő partnerek, akik sikeressé tudják tenni. Ennyi siker után hogyan tovább? Mi továbbra is fejlesztünk, ugye a legújabb lábunk, amit szeretnénk erre, ez a kutatásfejlesztési terület. Itt az alapanyagfejlesztés, a partnereinkkel való együttműködés kapcsán, azt gondolom, ez a jövő. A sima termelő cégből sokkal magasabb szinten együttműködni a partnereinkkel, beszállítóinkkal, és már a termékfejlesztés stádiumában belekerülni ebbe a folyamatba. Ez lehet az, ami valóban a továbbiakban is biztosítja azt a növekedést, amit eddig tudtunk produkálni.